természetvédelem ember által lakott területek közelében teljesen másképp néz ki, mint mondjuk egy érintetlen tájban. Itt aktív és passzív lehet a természetvédelem. A passzív természetvédelem már nagyrészt nem lehetséges az antropogén hatások miatt, ami azt jelenti, hogy az emberi jelenlét, a szennyezés, a tájhasználat, a vízrendszernek a megváltoztatása nyilván igényli azt, hogy az ember beavatkozzon a természetvédelme érdekében. A fenntartható gazdálkodás részévé vált a természetvédelmi kezelésnek. A természetvédelmi kezelés ember által lakott területeken, mint amilyen Európa döntő többsége is, most már általában nem tud passzív kezelés lenni, szükség van az aktív beavatkozásra. Vagyis az általunk védendőnek ítélt állapotok és természetközeli állapotú rendszerek nem tudnak önmaguktól fennmaradni, ha egyszerűen egy kerítéssel körbevesszük és békén hagyjuk ezeket a területeket, hanem ugye főleg az antropogén hatások miatt, vagyis az emberi hatások miatt szükség van emberi beavatkozásra a másik oldalról is, amelyek próbálják az ember által okozott szennyezések, vízháztartás megváltozása, különböző művelési formák hatását kompenzálni, ellensúlyozni valamilyen módon. Ennek a segítségével próbálunk megőrizni olyan területeket, olyan állapotokat, amelyeket védendőnek tartunk. Itt nyilván felmerült a kérdés, hogy miért tartjuk értékesnek ezeket az állapotokat, hiszen ez is emberi hatás következtében alakult ki, és lett olyan, amilyen. De hát már évszázadok óta zajlik legeltetés Európában, a tájnak a használata, az erdőknek a kiirtása, és itt ezek olyan régóta zajló folyamatok, hogy az, amit mi látunk, és természetközeli állapotként értékelünk, ez már emberi hatás következtében kialakult táj. Viszont különleges lehet a növényvilága, az állatvilága, és ezért érdemes a megőrzésre. Vagyis szükség van emberi beavatkozásra a természeti területeken is, és ezeknek az egyik formája az állattartás, az extenzív hagyományos állattartás, amely segít fenntartani a természeti területeknek, elsősorban gyepeknek egy általunk vágyott állapotát. Ez az állapot egy minél diverzebb, egy minél sokfélébb állapot, amelyben segítünk a invazív fajoknak a visszaszorításában is, illetve segítünk megtartani a sokféleségét ezeknek a területeknek, akár legeltetés különböző formáinak, különböző intenzitású formáinak a használatával, olyan hagyományos állatfajtákkal, amelyek jól bírják az extenzív állattartásnak a kicsit zordabb feltételeit. Az a tapasztalat a hagyományos állattartás és úgy általában az aktív természetvédelmi beavatkozás kapcsán, bár nincsenek erre pontos kutatások, amelyek ezt megerősítenék, de a gyakorlat azt mutatja, hogy a mozaikos kezelés a leghatékonyabb. Vagyis nem tudunk adni egy olyan receptet, amely általános érvényű lesz egy gyepterületre, vagy egy bármilyen védett területnek a fenntartására nézve, hanem különböző időpontban, különböző intenzitású legeltetést érdemes talán alkalmazni mozaikosan egy adott nagyobb területen belül, amely különböző növényfajok számára lesz kedvező. Vagyis, hogyha tekintjük az adott területen élő védett fajokat, endemikus fajokat, olyan növényeket, amelyeknek a fennmaradását segíteni szeretnénk, akkor erre nem tudunk egy általános receptet adni. Az a tapasztalat, hogy különböző időpontban tett kaszálásokkal, amelyek különböző mértékben változtatják meg a növényeknek a jelenlétét, magasságát az adott területen, lesznek a kedvezőek a különböző igényű védett fajaink számára, vagyis a mozaikos kezelés tud lenni a leghatékonyabb, amely időben és intenzitásban is változó mértékű használatát jelenti a tájnak, akár csak emberi beavatkozás segítségével, itt gondolok kaszálásra, vagy pedig közvetetten állattartás segítségével, ahogy az extenzív állattartással avatkozunk be. Nagyon fontos a területnek a mérete is, vagyis az, hogy mekkora rész az, amit adott kezelési móddal használunk. Itt nyilván ezt még több szempont befolyásolja, a vízellátottságtól kezdve, mikroklimatikus viszonyokon keresztül sok minden más is, de a gyakorlati tapasztalatból azért meg lehet határozni azt, hogy mondjuk milyen mélységű, milyen vízellátottságú területen milyen tájhasználat lenne az ideális adott növényfaj szempontjából, de itt még mindig a helyi viszonyokhoz alkalmazkodva tudunk csak erre adni valamilyen receptet vagy módszert, adott növényfajokra vizsgálva. Vagyis mondjuk egy gyöngébb vízellátottságú gyepen
ahol teljesen más növényfajok jelenlétét szeretnénk segíteni, ott más időzítéssel van szükség, kaszálásra és legeltetésre. A Natura 2000 területek kijelölésekor Magyarországon a meglévő védett területek mellett körülbelül 1,2 millió hektár terület került bevonásra, ami így akkor valamilyen formájú védelmet élvez. Ugye a Natura 2000 hálózat az Európai Unión belül a védett területeknek egy olyan összefüggő hálózata, amely a tájhasználatnak egy új módját szerette volna meghonosítani. Magyarországon ezt a lehetőséget arra használtuk ki annak idején, hogy olyan részeket is bevonjunk a védettségbe, amelyek ezt más formában nem kapták meg. Tehát itt az Alföldön például, ahol a Pusztaszari Tájvédelmi Körzet 22.300 hektárnyi védett területet foglal magában, nem volt védett például a Dóc-Baksi öblözet, és így a Natura 2000 kijelölésben ezt is védetté tudtuk tenni, és sok más hasonló kisebb területet, akár mozaikos jellegű tájban olyan részeket, amelyek méltóak valamilyen szintű védettségre. Egy természetvédelmi hatóságnak, legyen az a régebbi időkben egy nemzeti parkigazgatóság, vagy a modern időkben a zöld hatóság, a tájhasználatot ellenőrizni nyilván nincsen kapacitása. Vagyis amíg a régi időkben mondjuk 10 TS-szel kellett tartani a kapcsolatot, a modern időkben 10 000 magángazdálkodóval kellene ugyanazon a területen. Vagyis ez általában lehetetlen, így a kaszálásnak a önbevallásos módszere, rendszere például, vagy a vegyszerhasználatnak ez az önbevallásos rendszere, ez nyilván nem olyan hatásfokú, mint hogyha ennek lenne valós felügyelete, és így csak elméletben mondhatjuk azt, hogy ez a tájnak a minőségét javítani tudja a Natura 2000-es rendszer. Nyilván sokkal pontosabb direktívák kellenének, illetve egy olyan visszacsatolási rendszer, amely lehetővé tenné ennek a gyakorlati ellenőrzését is, illetve hogyha ezt más oldalról közelítjük meg, akkor meg nyilvánvaló, hogy az ösztönző erők azok sokkal hatékonyabbak, ugye pedagógiailag is, és az emberekkel való kapcsolattartásban is, most a gazdálkodókra gondolok, amikor látják azt, hogy milyen hozadéka van ennek a Natura 2000 rendszernek, és ez számukra miért jó, akkor nyilván sokkal könnyebb betartatni velük az erre vonatkozó előírásokat is. Vagyis láttatni azt, hogy a pályázati rendszerek, a különböző finanszírozási források milyen lehetőségeket adnak a számukra, a kompenzálásnak a lehetőségei, hogyha Natura 2000 területen gazdálkodnak, és kommunikálni azt, hogy mekkora hozadéka van a szemmel nem látható hosszú távú folyamatoknak, amelyekre már utaltunk, ilyenek az ökológiai szolgáltatások, vagyis az, hogy az a terület egyáltalán ott van, és a csökkentett mértékű használata, vagyis hogy nincs intenzív művelés alatt, ennek milyen hozadéka van a környező területekre nézve is. Az állattartásban látható az, hogy változik az állattartásnak a intenzitása, itt a legelőállatok számára gondolok, és egyre több van belőle, viszont hogyha tekintjük azt, hogy a védett területek jó részén szükséges és nagyon hasznos segítség lenne a hagyományos állattartó legeltetésnek a jelenléte, akkor az látható, hogy ez még mindig kevés. Tehát még mindig jóval több olyan terület van, amely igényelné ezt a fajta legeltetést, mint amekkorán ez érvényesülni tud. És szerencsére vannak olyan gazdálkodók is, akik ezt akár védett területeken megteszik, és az extenzív állattartásra hajlandóak, annak ellenére, hogy nehézségeik még mindig vannak ezzel kapcsolatosan, hiszen a felvásárlási ár az még mindig problémás, vagyis láthatóan nem érvényesül árérték arányban az extenzíven tartott állatnak a jobb minősége a felvásárlási árban, és így a befektetett idő sem feltétlenül térül meg, vagyis ehhez még mindig azért kell másfajta hozzáállás, viszont sokkal kisebb a ráfordítás, vagyis az extenzív legeltetés nyilván kevesebb költséggel jár. Itt is nagyon fontos lenne kommunikálni azt a végső felhasználó, a fogyasztó felé is, illetve a köztes lépések során is, hogy a vásárlók érzékeljék azt, hogy mekkora óriási különbség van minőségben a kétféle termék között, vagyis hogyha ő olyan terméket fogyaszt, amely nyilván a hormonkezelés, a rengeteg gyógyszer hatására
teljesen más beltartalommal rendelkezik, mondjuk egy extenzíven tartott állat, amely sokkal többet tudott mozogni, szabad levegőn volt tartva, teljesen más a hús-zsírarány és a minőség, és így tovább. Vagyis fontos lenne itt is az, hogy a vásárlóknak a tájékoztatása tudjon visszacsatolásként ebben a rendszerben az anyagi viszonyokat tekintve is a változásokat előidézni. A védett területek fenntartásába is be tudnak kapcsolódni a gazdálkodók többféle módon is. Egyrészt örömmel talál egymásra a két oldal, hogyha olyan területekről van szó, amelyeknek nagyon fontos lenne a hagyományos legeltetés, a biodiverzitás megőrzése érdekében, az adott terület jelenlegi állapotának a fenntartása, invazív fajok visszaszorítása érdekében, és így tovább. Másrésztről az együttműködésnek vannak más lehetséges formái is, például a védett területeket kezelő, természetvédelmi kezelést ellátó nemzeti parkok bevezették a nemzeti parki termékek logót és terméksorozatot, ami egy olyan kezdeményezés, amelynek a célja, hogy a védett területeken dolgozó gazdálkodók termékei, azok kapjanak egy külön figyelemfelhívást, és egy olyan ingyenes reklám lehetőséget, illetve felvevő piacot, amit a nemzeti parkokat ismerő emberek, illetve az ezért ilyen termékek iránt érdeklődő tudatos vásárlók előnyben részesítenek. Vagyis ez lehetőséget biztosít például különböző vásárokon való megjelenésre, akár a nemzeti parkok különböző rendezvényein is megjelentek ezek a gazdálkodók, és a termékeiket meg tudták jelentetni, kiadványokban szerepelhettek, illetve a logónak a használatával egy extra reklám lehetőséghez jutottak. Vagyis vannak ilyen kezdeményezések, amelyek mutatják azt, hogy az együttműködésnek többféle formája is lehetséges, és a harmadik oldal pedig a termékeknek a minőségében mutatkozhat meg, vagyis hogyha egy ilyen környezetben extenzív módon, hagyományos módon történik a termelés, akkor ez nyilván a termék minőségét tekintve is erőlépést tud eredményezni, ami ezt jól kommunikálva eladhatóbbá teszi, vagy magasabb áron értékesíthetővé teszi a termékeket. Ha valaki nem kereskedelmi céllal, hanem saját maga számára szeretne gyűjteni a természeti területeken különböző javakat, legyen szó akár gyógynövényekről, gombáról, vagy bármilyen olyan természetben előforduló élőlényről, amely az ő számára hasznos lehet, akkor erre van lehetőség. Itt nyilván védett területeken vannak megkötések. A lényeges dolog például azokon a réteken, mezőkön, legelőkön, amelyeken nagyon sok állat van, hogy ezeknek az állatoknak az ürüléke, például egy tehénylepény, vagy egy lócitrom lekerül a talajra, bármi meglepő, hogy ez növeli az ott élő egysejtűek számát. Ez egy nagyon érdekes fogalom, az úgynevezett konnexus. A konnexus a talajoknál azt jelenti, hogy egy valami addig nem megszokott tárgy vagy massza kerül a talaj felszínére. Ez nem csak egy lócitrom lehet, hanem mondjuk egy kocsiról leesik egy tégla vagy egy pala, az is egy konnexust alakít ki, azzal a teljesen más élővilág fog élni. Ha megnézzünk például egy követ, ha fölveszünk a talajról, mondjuk a fűnél, látjuk ott, hogy teljesen más színű maga a növényzet, és az búvó helyet képez az ott élő állatok számára, amelynek mondjuk a napnak való kitettség az nem előnyös. Ott teljesen más mikroklíma alakul ki, és az ugye fontos szerepe. De ha lócitromról van szó, vagy tehénylepényről, vagy őz, szarvas, vaddisznóürőjékről, akkor ugye ez azért is fontos dolog, mert ezek is bomlásnak kezdenek indulni. Ha megnézzük a régi tankönyveket, azokban is ezek a módszerek nagyon jól le vannak írva. Nem csak a növénytermesztés, hanem az állattartás is jelentős szerepet játszott. És itt megint nem a tömeges tartás. Ugye emlékszünk a közlegelő fogalmára. Ugye az volt a lényeg, hogy azelőtt egy-egy faluba, egy-egy közösségbe nem magántulajdon volt, hanem a közös javakat együtt próbálták meg kiaknázni és hasznosítani. Ezért vigyáztak rá.
És a közlegelőnek a lényege megvolt, és nem volt veszekedés, hogy te több tehenet vittél rá, meg kevesebb tehenet, meg a te tehened jobban legel, meg többet eszik. Ott nagyon ügyesen leírták, és ezek a falu közösségek, ezek nagyon jól tudták szabályozni önmagukat. Mondhatnám úgy is, mint a természet. Ugye látjuk azt, hogy Magyarországon évről évre melegebbek a nyarak, enyhébbek a telek, az állatok is megérzik, hiszen azt gondolom, hogy ha valaki nyitott szemmel jár az állatkertbe, látja azt egyrészt, hogy az állatkertnek a szép erdei körzete egyre jobban pusztul, tehát a nagy tölgyfáink itt az elmúlt években, a nyári szárazságok után nem is akkor látszik, amikor a szárazság van, utána télen meg a következő tavaszra érik ez meg sajnos, és akkor látjuk azt, hogy elpusztulnak a nagy fáink. Nagyon fájó szívvel nézzük ezt végig, és tulajdonképpen tehetetlenek vagyunk. Ez érinti az állatainkat egyrészt, hiszen a őket takaró lombkorona, lombsátor az sajnos egyre jobban tűnik el, ezáltal a kifutóink is melegebbé válnak. Ugye itt az erdőnek volt vagy van is most is még egy sajátságos mikroklímája. Tehát aki mondjuk a napon sétál nyáron 30 fokban mondjuk a városban, ahol sugároz vissza ugye a betonelemek és az aszfalt még több meleget, és kijön a vadasparkba egyet sétálni, azért érzi azt, hogy egy lényegesen jobb körülmények közé érkezik, tehát hűvösebb van, sokkal jobb a hőérzet tulajdonképpen, és nekünk ezek ebben a fák segítettek, az állatainak ugyanúgy. Ugye eddig viszonylag kevés olyan fajt tartottunk, amelyek a hideget kedvelik, és a melegtől esetlegesen rosszul lesznek, vagy kevésbé bírják. Ugye ez a hópárduc, rozsomák, mondjuk, aki nagyon nem szereti a nagyon nagy hőséget, illetve még ugye felmerül a szibériai tigrisnél is az, hogy a meleget ő mennyire szereti, mennyire nem. Ugye azt látni kell, hogy ezek a fajok, akiknek nyáron biztosítanunk kell a nagy melegbe azt, hogy próbáljunk meg a lehető legtöbb ilyen vizes párás lehetőséget adni, tehát ilyenkor locsoljuk a kifutókat ilyen rendes ilyen a növénytermesztésben használt locsolófejekkel, és én azt látom, hogy ez segít az állatokat átvészelni ezeket a meleg napokat, csak egy a probléma, hogy egyre több ilyen meleg nap van, tehát egyre nehezebb tulajdonképpen számunkra ezt az állatok felé lesz a lehetőséget megadni. A két olyan fajunk van, ami mindenképpen nagy teherként észleli, érzékeli ezt az egészet. Az egyik ugye az a rozsomák, a másik a hópárduc, illetve még ugye a barátfókáink azok, akik ugye hidegebb, hűvösebb éghajlaton élnek, nekik azért a vízhőmérséklet esetleg lehet probléma. Eddig ezt nem láttuk, megmondom őszintén, hiszen olyan vízforgató rendszerünk van, ami azért a vizet nem az, hogy hűti, de ugye a forgatás révén azért hűvösebbnek érzik az állatok, illetve ugye rendszeres vízcserék vannak, amik azért komolyan tudják a vizet hűteni. Ez a három faj, aki azt gondolom, hogy mindenképpen érzékeny erre az extrém melegre, illetve hát akik élvezik a meleget, nagyon sok állatunk van, hiszen a trópusi fajok azért ezt a meleget ezt imádják. Vegyük csak az elefántokat, akik mondjuk fél napot eltöltenek a medencéjükbe, az országok ki sem mozdulnak az iszap fürdőjükből, annyira jól érzik magukat. Tehát tulajdonképpen nagyon sok fajunk van, és akkor selyemajmokról nem beszéltünk, egyéb madárfőjükről, papagájokról, amik ez a meleg ez tulajdonképpen jól jön nekik, és imádják, és érzik. Illetve hát azt látjuk az állatkerti növényekben is, ugye, hogy nagyon sok olyan, amit leánderek, olajfa, amiket eddig mindig el kellett télire pakolni, probléma volt az elhelyezésük, az most tulajdonképpen már kint átteleltethető. Erről gondolom, hogy a botanászok, botanikusok sokkal többet tudnak mondani. Régen is szentgyő nap körül hajtottak ki, manapság is nagyjából ez a bevált gyakorlat. Előtte nem érdemes, mert még olyan kicsi a fű, hogy nem sokat ad, és itt többet ártanák vele, mint használnánk. Meg kell erősödni annak a fűnek, hogy aztán egész nyáron is kitartson. És aztán ki lehet húzni egészen ugye a késő őszi behajtásokig. Hát manapság úgy tapasztaljuk, hogy ha megfelelő területnagysága van a gazdának, akkor akár a téli legeltetés is megoldható, de ez célszerű azért olyan helyen végezni, ahol nem volt előtte már hónapokig semmilyen legeltetés, tehát az őszi sarjú megfelelő méretűre meg tudott nőni, és hát be kell számítani azt is, hogy télen ugye azért nem nő úgy a fű, mint tavasszal, tehát sokkal nagyobb területre van ilyenkor szükségük a jószágoknak, illetve hát figyelembe kell venni az időjárást, mert hogyha bejön
enyhe csapadékos időjárás, akkor azért a taposással is nagy kárt tudnak tenni a jószágok. Tehát itt a mindenkori viszonyokat jobban figyelembe kell venni a gazdának. Ugyanakkor a téli legeltetés miatt egy kicsit csökkenthető talán a téli széna mennyiség, amire szükség is van, hiszen egyre kevesebb szénát tudunk ugyanarra a területről betakarítani, tehát ez valamelyest aztán tudja kompenzálni ezt a szénahiányt. Ugyanakkor, hogyha maradunk az intenzív fajtáknál, sokszor ezeket manapság már nyáron is szénáztatni kell. Ezért is szoktam azt mondani, hogy inkább válasszunk olyan fajtát, ami nyáron is elviseli ezt a száraz füvet, és képes ott folyamatosan legelni, hogy ne kelljen nyáron szénázni, mert azt a egyre kevesebb szénát inkább tartogassuk a téli hónapokra. Mindig kell, hogy legyen tartalék a mai szélsőséges körülmények között. Jó, hogyha nem vásárolnia kell a szénát, hanem van saját kaszálója is, a saját szénáját betakarítja, mert a széna mennyiség és ebből következően a széna árak nagyon hektikusan változnak, és sokszor az egekbe emelkednek, és onnantól kezdve a gazda már nem tudja kitermelni ennek az árát. Tehát ilyen szempontból úgy érdemes berendezkedni, hogy a megfelelő méretű legelő mellett a megfelelő méretű kaszálója is meglegyen, és erre pedig annyi állatot beállítani, amennyi biztosan a legszűkebb években is tudja hasznosítani ezt a területet. Ha esetleg egy jobb év van, akkor nem feltétlenül az állományt kell hirtelen növelni, mert az ugye egyik évről a másikra nem megy olyan egyszerűen, hanem akkor meg tudjuk azt csinálni, hogy a kaszáló mennyiségét növeljük, szénából többet kasszálunk, és a széna akár több évig is eltárolható. Úgyhogy érdemes akár egy szénatárolót is hosszú távon betervezni a gazdának. A jobb években learatott szénát, ami nem fogy el, azt igenis a szűkebb évekre tartogassa. A legelő hasznosításnál figyelembe kell venni azt, hogy a partosabb részek sülnek ki a leghamarabb, a laposabb, mélyebb részeken a növényzet ugye még nyáron is tovább zöld marad, és hát manapság ugye a villanypásztoros legeltetés a legelterjedtebb, abban elég jó beleilleszthető ez. Tehát, hogyha a gazda föl tudja osztani több részre a legelőjét, és ezt célszerű is megtenni, akkor azt lehet mondani, hogy tavasszal a partosabb, nyáron hamarabb kisülő részen kezdje a legeltetést, és aztán amint ott lelegelték a jószágok, rögtön is menjen tovább. Manapság egyre inkább elterjedt az a nézet, hogy váltsunk minél sűrűbben legelő részeket, akár egy hétig, vagy egy-két hétig csak, hogy ott maradjon a jószág, és aztán mindjárt menjünk tovább, mert akkor van ideje regenerálódni a legelőnek, és évente akár többször is vissza lehet egy ilyen részterületre menni. Nyáron persze aztán koncentráljunk inkább a mélyebb részekre, ahol esetleg, ha olyan a növényzet, nem is biztos, hogy olyan nagy kárt okoz egy túllegeltetés, mint egy partosabb, diverzebb részen, úgyhogy ilyeneket is figyelembe kell venni. Talajelő pótlást én egyáltalán nem használok, és úgy vallom, hogy ha megfelelő a legeltetés, időzítés, akkor nem is nagyon szükséges. Tehát, én mindig a természet példáit szoktam követni, és meg kell nézni, hogy a természetben hogy van. Hát ott is a legelő jószág az egyetlen talajerőpótlás. Innentől kezdve, hogyha jól szervezzük a legeltetés ütemét, akkor maguk a legelő jószágok megoldják ezt a talajerőpótlást. Haszonvételt végig gondolva turizmusban is lehet szerepe, tehát az, hogy mi folyamatosan itt legeltetünk egy tájat, az nyilván hosszú távon a tájnak az alakulását is befolyásolja. Ha itt nem lennének legelő jószágok, akkor egészen máshogy néznek ki, elindulna egy cserjésedés, adott esetben invazív fajok is megjelennének. Tehát ilyen értelemben tájfenntartási szerepe mindenképp van a legeltetésnek. Hogy ezt aztán a gazda hogy tudja kihasználni, hogy van-e közvetlen haszonvétele neki ebből, ez nyilván attól függ, hogy ő hogy rendezkedik be, de mondjuk így a turizmuson, vagy akár a méhészeten keresztül. Mi is szoktunk gombászni, tehát a gomba is egy haszonvétel, természetesen a gyógynövények is, egy jó pár gyógynövény megtermít, és minél diverzebb a legelő, annál értelemszerűen annál több gyógynövény megterem, annál többfélét tudunk begyűjteni.
Ezeknek a legelőknek az állapota, ez sajnos az utóbbi évtizedben hát a szemünk láttára ment tönkre. Például ugye ott a mélyebb semjéknél, ott gyönyörű nádasok voltak, gyönyörű csatornák voltak, gyakorlatilag ott kiirtották ezeket a növényzeteket, tehát az a kevés csapadék is, ami évről évre kevesebb volt, az gyakorlatilag egyre könnyebben, egyre gyorsabban el tudott folyni, mert hogy nem volt nádas a csatornába. Tehát lehet itt panaszkodni, hogy takarítsuk ki a csatornákat. Nincs értelme, mert gyakorlatilag hamarabb elfolyik a víz, mert nincs víz visszatartó képessége ezeknek a rendszereknek. Vannak olyan gazdálkodók, akik nem csak az állattartás, hanem egyéb ugye takarmányföldek miatt ugye rekesztik így titokban, vagy a vízüggyel együttműködve ezeket a csatornákat, hogy azért valamennyi víz megmaradjon. Ott a semjék élővilága megmaradt, de még mindig az, hogy nagyon túl legeltetnek. Mivel ugye a szálas takarmány is egyre kevesebb, tehát nem tudnak annyit kaszálni a gazdák. 5 éve még hozzánk vágták a szénát, most már úgy kell aranyárba kikönyörögni a gazdáktól, hogy legalább 1-2 bálát szerezzünk. És éppen ezért ugye télen is legeltetnek nagyon sokan, tehát téli legeltetés van, kicsapják ezeket a nagytestű állatokat, és gyakorlatilag meg lehet nézni, hogy a tiprás, a túllegeltetés miatt megjelennek olyan növényzet azokon a részeken, ahol például nádas volt, siskanát tippan, orchideás réteg, hogy ott gyakorlatilag egy gyomtársulás kezd kialakulni, amit mondjuk a marhafélék annyira nem szeretnek. Az intenzív ugye birka meg kecske tartás, ugye, ami nekünk főleg van, azok pedig szó szerint sivatag le, tiporják le, tépik ki, tépik a legelőt, tehát mi most próbálkozunk ilyen váltott legeléssel, hogy le van szakaszolva a legelőnk, de nyilvánvaló hiába szakaszoljuk, hogyha nincs eső. Hogyha egy intenzívebb szabadtartásba gondolkodunk, akkor egyrészt nagyon sok az amortizáció, tehát ugye nagyon sok az elhullás, vagy besegítenek a ragadozók. Nagyon lassú a súlygyarapodás, tehát itt igazából ez a tanyasi futkosós madár, itt azért 1,5 évet rá kell szánni, hogy azt a súlygyarapodást elérje. Ugye egy intenzív területen, vagy egy zárt gazdaságban ezt ugye pikpak 2-3 hónap alatt el lehet érni. Nyilván, de azért itt a faluban is főleg az idősek, akik ilyen előnevelt madarat vesznek, szárnyast, azok is azért itt 2-3 hónapig még utána kukoricázzák, meg zölde letetik, hogy azért csak valamennyire kimenjen a húsából ez a műanyag íz. Hogyha beáll az állomány, akkor mondhatni lehet, hogy utána önfenntartó, ugyanis madarak azok úgy vannak, hogy el van osztva a területen, a tanyán, hogy melyik kakas hol uralkodik, és gyakorlatilag onnantól kezdve ez a természetes szaporulat ez megvan. Szoktunk külön keltetni, vagy venni előneveltet, de azokat mi már azért szigorúan, ha le akarjuk vágni, akkor zártartásba szoktuk elindítani, és olyan szép fokozatosan mennek kültéri tartásra, és amikor a vágásra kerül a sor, akkor van 1-2 hét ilyen bezártság, hogy ne legyenek tokosak, könnyebb legyen pucolni. De összességében nálunk ilyen szabad tartás van, és szerintem úgy minőségben azért sokkal jobb. Meg az, hogy mindenből van. Egy kicsi, ami néha nehéz is, mert ugye etetni kell ezeket, de tényleg az, hogy az a takarmányára, miért mi tartjuk őket, akkor az még a hús árában mindig megéri. Sokkal jobb. Az elején nagyon sokféle állatfajba gondolkoztunk, de alacsony számmal. Igazából nekünk ez a 2x4 lábas jószág, tehát 4 birka, 4 kecske, ez a 3 hektár, ez teljesen. Tehát úgy mondom, hogy önfenntartó, hogy amit ott leszettünk, szálas takarmányt, amit gabonát tudtunk, vagy bármit pluszt ott termelni, az bőven elég volt ahhoz, hogy ezt a 8 lábas jószágot, meg körülbelül 50 szárnyast fel tudjunk nevelni.